Ja. Áron Gergő, rántott húsi track. Helyre! Csinált nekem rántott húsit. Shoutout Rúzsa Magdival. Ez az. Yeah. Yeah. A Mamid csinált rántott húsit, ki is nyaltam a szottyos nulit, leszoptattam, jól megbasztam, ettem, mint a tejbe papit, elszívtam egy jó nagy dekket, pénzek, kurvák, mind meglettek, mint az anyukád, rongyosra basztam a lyukát. Szeretem a rántott húsit, kinyalom a szottyos nulit, szeretem a szottyos nulit, kinyalom a rántott húsit, megsértáltatom a pulit, kibaszottul imádom a suli leves rántott húsit, viszont hozzá csapolt sör. Legalább egy 5-6 jött kör. Ha ez még nem lenne elég, megbasztam tegnap egy tevét. Szövegeket írok elé, összeakad mindkét herét. Seglyukamban tampon betét, pötterpesztve állok eléd. Medencében muskáltam, dildóval a pinámban. Nem kell nekem a te suli, eszek inkább rántott húsit. Medencében muskáltam, dildóval a pinámban. Nem kell nekem a te suli, eszek inkább rántott húsit. Igen, én imádom a rántott húst. Letörlöm rólad a rúst, mert ha rúzsos lesz a húsi, likvidálva lesz a noni. Nem jó, ha a húsi rúzsos, csak hogyha a faszom csúcsos. Az lesz a te ülőhelyed, nem az IKEA-s foteled. Yeah!